munkahelyteremtő beruházás, gyártókomplexum épül, mintegy 2 hektáros területen Fehérgyarmaton. Elhagyott rendszámtáblák, 14 ezer forintba kerül egy új rendszámtábla forgalmi engedéllyel együtt. Közel 1 milliárd forintos beruházás keretében a terület- és településfejlesztési operatív program támogatásával építenek új ipari létesítményt Fehérgyarmaton. A Kölcsei Televízió híradóját látják, köszöntöm Önöket! A keleti országhatár közelében fekvő város önkormányzata 2 céget befogadó gyártókomplexumot alakít ki a településen. Az erre a célra felhasználható topos forrás közel 895 millió forint. Ehhez tett hozzá az önkormányzat valamivel több mint 58 millió forintot. A képviselő testületnek elsődleges célja volt, hogy olyan önkormányzati tulajdonú gyártócsarnokot létesítsen, amely helyet biztosít betelepülő cégeknek. A pályázat benyújtása előtt több cég is jelezte, hogy az üzemcsarnok megépítése esetén gyártókapacitását Fehérgyarmatra helyezi át. A projekt célja a vállalkozások számára vonzó vállalkozói környezet és üzleti infrastruktúra kialakítása. A képviselőtestület és jó magam is azt szorgalmazzuk, hogy minél több befektető, illetve munkaadó jöjjön a város területére, hiszen ezen a területen jelentős lemaradása van Fehérgyarmatnak. Ennek az ötletnek a szellemében döntöttük el azt, hogy mi építjük meg ezt az infrastruktúrát, tehát mi építjük meg az üzemcsarnokot, és ezt rendelkezésre bocsátjuk azoknak a cégeknek, akik szeretnének Fehérgyarmaton értéket előállítani és embereket foglalkoztatni. A célok elérése érdekében kialakításra kerül egy 2 hektár nagyságú ipari terület. Ezen fog megépülni egy körülbelül 4500 négyzetméter nagyságú gyártócsarnok, raktár, iroda és szociális blokkot tartalmazó termelőtevékenység végzésére alkalmas épületegység. Ezen kívül még kiépítésre kerül telekhatáron belüli alapinfrastruktúra és közlekedő felület. Amit vállaltunk a pályázatban, az az volt, hogy legalább 2 betelepülő új vállalkozásnak ad helyet, biztosít helyet ez a létesítmény. Most jelenleg 3 konkrét jelentkező van. Az egyik jelentkező az kerti kisgépgyártással foglalkozik, tehát összeszereléssel. A második jelentkező az ipari tartályok fröccsöntésével, illetve egy iparú szivattyú gyártásával foglalkozó cég is jelezte, hogy szívesen betelepülne az új létesítményben. Ezeknek a cégeknek a kiválasztására a képviselőtestület fogja kimondani az igen, tehát ez azt jelenti, hogy minden céget meginterjúlunk annak érdekében, hogy konkrétan írják le, hogy mennyi új munkahelyet kívánnak létrehozni a városban, és bízom benne, hogy a képviselőtestület is ennek birtokában azokat a cégeket fogja kiválasztani, akik a legtöbb helyi munkavállalót fogják foglalkoztatni. Fehérgyarmat a közeljövőben nem csak ezzel a beruházással gazdagodik, hanem szintén topos forrásból mintegy 500 millió forint értékben nyár elején kezdik el építeni a kerékpárutat, ami a város teljes egészét átszeli, valamint a Fehérgyarmat és Kisar között lévő kerékpárutat köti össze a Cégénydányádi kerékpárúttal. A területi operatív programban pályázott a város piaszcsarnokra is. Ez a beruházás volt az, amelyről azt hittük, hogy a leggyorsabban valósul meg, hiszen már úgy nyújtottuk be a pályázatunkat, hogy konkrét terveink, építési engedélyes terveink voltak. De sajnos ugye a piacon jelentkező jelentős építőanyagár növekedés megakadályozta a beruházás elindítását. A kormányhoz kellett fordulnunk annak érdekében, hogy egy 120 millió forintos támogatás, plusz támogatási igényel segítsenek bennünket. Ami jó hír, hogy ezt a támogatást a magyar kormány biztosította, megjelent a magyar közlönyben, és így most már minden akadály elhárult az elő, hogy a piaszcsarnok építése a tavasszal elkezdődjön. Én ezúton szeretném megköszönni a magyar kormánynak és dr. Tilki Attila országgyűlési képviselő úrnak a segítségét. A település környezetét javítja továbbá a zöldváros pályázat is, amely a város közterületeinek a megújulását szolgálja majd. Ezt a beruházást szintén a területi operatív program keretében nyerte el a város.
Akár 30 ezer forintra is büntethetik az autósokat, ha csak egy rendszámtáblával közlekednek az utakon. Ha valakinek sérült a plakett, vagy elhagyta azt, érdemes azonnal elindítani a több mint 10 ezer forintos ügyintézést. A büntetésen túl erre azért is van szükség, mert az új rendszámtábla elkészítési ideje akár 3 hetet is igénybe vehet. A legnépszerűbb közösségi oldalon már külön csoportot is létrehoztak az elveszett és talált rendszámtáblák megosztására. Itt az elmúlt 4 évben több száz rendszámtábla fotóját tették közzé. Ma már talán ez az egyik legegyszerűbb és leggyorsabb módja annak, hogy valaki megtalálja az elhagyott plakettet. Azonban van egy hivatalos eljárása is. A legcélszerűbb az, hogyha a legközelebbi kormányablakba befáradott ügyfél is bejelenti az elvesztésnek a tényét. Amennyiben már korábban találásra került a rendszám, és megküldték az illetékes kormányablaknak, akkor ez a találás a nyilvántartásba bejegyzésre kerül, így azonnal az ügyfél részére tudunk adni egy tájékoztatást, hogy a rendszám tábláját a lakvája szerint illetékes kormányablakban átveheti. Ha ugyanis nincs rendszámtábla, az akár 30 ezer forintos helyszíni bírságba is kerülhet a tulajdonosnak egy közúti ellenőrzés alkalmával. Emiatt aggódhat ennek az autónak a gazdája is, hiszen sérült a rendszámtábla, ami ugyanolyan szabályszegésnek minősül. Ilyenkor érdemes után gyártatni egyet, ami 12.300 forintba kerül. Abban az esetben, ha mindkét rendszámtábla hiányzik, egy teljesen újat kell igényelni. Ez 8000 forint, ehhez azonban a forgalmi engedélyt is át kell íratni további 6000-ért. Mindkét lehetőségnél kap egy gyártásra vonatkozó kérelmet a bejelentéskor a tulajdonos, amivel nyugodtan közlekedhet az utakon, amíg a tényleges rendszámtábla el nem készül. Ha valaki az út szélén heverő plakettet talál, arra is van hivatalos eljárás. Akkor is célszerű a legközelebbi kormányablakban bevinni a rendszámtáblát, és így az illetékes kormányablakot tudják továbbítani, de ha közelében esik egy rendőrös vagy egy rendőrjárőr, akkor neki is átadhatja a rendszámtáblát. A szakemberek tanácsa az alapos rögzítésen túl az, hogy akár alkoholos filccel írjuk rá a nevünket és telefonszámunkat a rendszámtábla hátoldalára. Így fordult már elő olyan is, hogy előbb értesült valaki arról, hol veheti azt át, mint hogy egyáltalán észrevette volna, hogy elhagyta. Közeleg a határidő, idén is március 31-éig kell befizetni a kamarai hozzájárulást a gazdálkodó szervezeteknek. A vállalkozás méretétől függetlenül ez egységesen 5000 forint. A kötelezettség közel 30 ezer szervezetet érint Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében. 2012-től kötelező befizetni az úgynevezett éves kamarai hozzájárulást a gazdálkodó szervezeteknek. Sokan összekeverik ezt a tagdíjjal, ez az összeg azonban még nem eredményez kamarai tagságot is. A befizetésért cserébe többek között gazdasági, pénzügyi és jogi tanácsadást is kérhetnek térítésmentesen a vállalkozók. Az érintettek március végéig személyesen a kamarai pénztárban Nyíregyházán vagy átutalással fizethetnek. Az elmúlt években a kötelezettek több mint 70%-a teljesítette a befizetést. A kamara azokat is felszólítja minden évben, akik nem fizetnek. A kamarai hozzájárulás köztartozásnak minősül, így adók módjára behajtható. Olcsóbban lehet lakáshoz jutni, ha még a tervező asztalról vásárolják meg az ingatlant, ilyenkor ugyanis még könnyebben lehet alkudni az árból. Még mindig kevesebb lakást adnak át a kiadott engedélyekhez képest. Egy piaci előrejelzés szerint idén és a következő években is évi 20-25 ezer lakást építhetnek. Fontos határidő a lakáspiacon a 2023 év vége. Eddig értékesíthetik a beruházók a kedvezményes 5%-os áfával a lakások jelentős részét. Ez azonban nem feltétlenül jelenti azt, hogy a vásárlók is jobban járnak. A híradónknak nyilatkozó szakértő szerint nem csökkent az ingatlanok ára a kedvezményes áfával, hiszen közben egyre nő a kereslet a csok kibővülésével. Azok viszont nyerhetnek, akik tervező asztalról vesznek lakást. Ebben a fázisban még van esély az alkura, de ez Nyíregyházán is csak a kevésbé felkapott városrészekre igaz. Azt gondolom, hogy a belvárosban lehetetlen alkudni egy kivitelezővel, míg lehet, hogy örökös földön tud alkudni, vagy a Kosbor 4-es huszárok környékén, de tényleg az a jellemző, hogy az elején alkudható a lakás négyzetméter ára valamilyen szinten, a vége felé már nem,
mert ugye fogynak a lakások, és ugye azt is tudni kell, hogy a földszint emelet, második, harmadik emelet, tetőtér között a négyzetméter árak is változnak. Tehát addig még van miből válogatni, addig azt gondolom, hogy engedni nem fog a kivitelező, meg hát az igény az nagy. A Privát Bankár cikke szerint bár továbbra is sorozatban érkeznek a fokozott lakásépítési kedvet bizonyító adatok, az átadott lakások száma szinte mindig elmarad az előző években kiadott engedélyekétől. Az ingatlan.com becslése alapján idén 20-25 ezer új lakás átadása várható, és a közeljövőben is legalább ennyi épülhet évente az országban. Ahhoz azonban, hogy ne romoljon a lakásállomány minősége, minimum 30 ezer új lakásra lenne szükség. Változik a vonatközlekedés rendje a március 15-i hosszú hétvégén, a munkanap áthelyezés miatt március 14-én a pénteki, 15-én a szombati, 16-án az ünnepnapi, 17-én pedig a vasárnapi menetrend szerint közlekednek a vonatok. Érdemes a hosszú hétvégi utazás előtt akár egy-két nappal előbb megváltani a menetjegyeket. Az online vagy automatából vásárlók a szokásos 5-10-20%-os kedvezményeket is igénybe vehetik. A 26 éven aluli fiatalok az ünnepnapokra és hétvégékre érvényes 33%-os kedvezményt is igénybe vehetik március 14-én 10 órától, március 17-én éjfélig. Mindemellett a gyermekek, kis és nagy családok, tanulók, diák és felnőtt csoportok, nyugdíjasok is élhetnek a szokásos kedvezményekkel, olvasható a MÁV közleményében. Átlagosan 10%-kal nőtt a termőföld ára az előző évhez képest. Tavaly egy hektárnyi szántó területért jellemzően 1,5 millió forintot kellett fizetni Magyarországon, derül ki az Agrotax tanulmányából. Minden régióban emelkedtek a szántók árai, Szabolcs megyében 11,47%-os volt a növekedés mértéke. Az év elején elkészült tanulmányban szereplő földárak számításának alapját a 2018-ban értékesített szántó, gyep, erdő, gyümölcsös és szőlőművelésű földterületek adatai adták. Az adatbázis tartalmazza az összes országosan megkötött adásvételi és haszonbérleti szerződés termőföldre vonatkoztatott adatát is. Ezáltal országos szinten megfigyelhető a termőföld árának alakulása. A termőföld árak emelkedése az nem áll meg, az gyakorlatilag töretlen. Ennek számos oka van, talán az egyik legfontosabb oka az a keresleti piac, tehát az, hogy a gazdálkodók a hatékonyságuk növelése érdekében ugye igyekeznek minél több földterületet vásárolni, hogy minél versenyképesebben tudjanak gazdálkodni, illetve az ehhez szükséges beruházásoknak legyen értelme, hiszen ez csak bizonyos birtoknagyság fölött van értelme. És hát természetesen egy olyan erőforrásról beszélünk, ami a földön korlátos formában van jelen. A tavalyi évben az összes művelési ágat figyelembe véve 12%-os volt az áremelkedés. Ezen belül az egyik legérdekesebb művelési ág a szántóké, ott 10%-os volt a növekedés 2017-hez képest. Mi azt gondoljuk, hogy ez az emelkedés ez folytatódni fog. Ugye várható most egyfajta birtokpolitikai szabályozási átrendeződés is, hiszen valamikor az ősszel, vagy a jövő év elején, ezt majd még mi se tudjuk pontosan, de van egy kormányzati szándék abban az irányban, hogy az osztatlan közös tulajdonokat meg kell szüntetni, ezeket a mai napon is fennálló, elaprózódott tulajdonviszonyokkal valamit kezdeni kell, hiszen ez gátolja a hatékony gazdálkodást. Tehát ez is abban az irányba mutat, hogy egyre nagyobb birtoktesteket kell létrehozni, hogy egyre hatékonyabb legyen a gazdálkodás. Ezek a tényezők mind abban az irányba mutatnak, hogy a keresleti piac nem fog megváltozni. A földárak kapcsán 2019-ben is nagyjából 10%-os emelkedés várható. A bérleti díjak esetében a tavalyi évben mérsékeltebb, csupán 5%-os volt az emelkedés. Az átlagos bérleti díj országosan hektáronként 63 ezer forint körül alakult. A közeljövőt tekintve mind az adásvételekre, mind a bérleti díjakra hatással lehet a következő Európai Uniós költségvetésben szereplő területalapú támogatás összege, tette hozzá Sáho Ákos. Megyénkben is tehetségeket keresett a Magyar Kézilabda Szövetség. Nyíregyházán már a regionális kiválasztó kör zajlott szerdán, a fordulót pedig több sportági vezető is megtekintette a helyszínen. A 2004-2005-ös születésű fiú kézilabdázók a szűréseken átjutva akár a serdülő válogatott bő keretébe is bekerülhetnek.
Csikorogtak a sportcipők az Rínyi Ilona gimnázium torna csarnokában. Ezúttal nem testnevelés óra volt, regionális kézilabda kiválasztót tartottak. Az Országos Szövetség a Szabolcs, Hajdúj és Borsod megyei fordulókból tovább jutott 14-15 éves fiúkat mérte fel, vagyis a korosztály helyben legtehetségesebb sportolói léptek pályára. Tudni kell azt, hogy ebbe a korosztályba több mint 2000 kézilabdázó van. Azok közül az első körön közel 500 játékost néztünk meg. Most egy olyan 180 játékosnál tartunk, amit tovább szűkítünk a felmérési anyagokkal, azoknak, ahol megfigyeljük a gyerekeknek a technikai képzettségét, a fizikai képességét, illetve a játékban mutatott teljesítményüket. Tehát egy elég komplex rendszeren keresztül folyamatosan szűkítjük, és egy körülbelül 60-as létszámot szeretnénk a végére, akik a jövő évi serdülő válogatottnak egy nagyon bő keretét adhatják, akikkel a jövő évben a serdülő válogatott edzője elkezdett dolgozni, és folyamatosan építheti fel a csapatát. Addig még hátra van egy kelet és egy nyugat-magyarországi kiválasztókör, erre valamikor májusban kerül sor, és itt már elsősorban a részvevők játékkészségét mérik majd fel. Addig tehát nagy a fiatalok számára, nem csoda, hogy izgatottan várták ezt a napot is. A nyíregyházi Illés Nándor arról beszélt híradónknak, mikor szerette meg a sportágat és mennyi ideje jut rá. 4 évvel ezelőtt kezdtem, az aranyba járok ott, az egyik tesi tanár rávett, hogy kezdjem el, és annyira megtetszett, hogy azóta azt csinálom. Tanulásra így kevesebb időm jut, de meg lehet oldani, így hogy már nincs napközi, így hazamegyek és meg tudom tanulni a dolgokat edzésen. Heti 6-7 edzés, az úgy kb. 8 óra edzés egy héten, és így emellett úgy napi 1 óra, 1,5 órát tudok tanulni. És készülünk. Ahogy neki úgy a legtöbb jelenlévő fiú számára is a serdülő válogatottba való bekerülés a cél, a későbbiekben pedig többen az NB1-be vagy még nagyobb szintekre is szeretnének eljutni. Az Országos Szövetség a válogatókon kívül más szakmai eseményeken is foglalkozik az utánpótlás neveléssel. Április elején Nyíregyházán is sor kerül egy ilyenre. Miután a Magyar Kézilabda Szövetség nem csak itt a válogatón, hanem egész országszerte szeretni kiemelten kezelni az utánpótlást, április 9-én tart egy utánpótlás sorozat eseményt, aminek országos szinten Nyíregyháza lesz az egyik helyszíne. Április 9-én a Debreceni Egyetemnek egészségügyi főiskolai karán 2-től 6 óráig, ahol meg fog jelenni Zsiga Gyula, a szakmai és versenybizottság elnöke, az utánpótlás szakág vezető úr, és olyan témákat választottak, amelyek elsősorban segítik az utánpótlásnak az innovatív fejlődését, a TAO támogatási rendszereknek a felhasználását, és szeretnének egy új területet is egyébként mozgósítani, ez pedig a strandkézilabda. Az április 9-i programra elsősorban egyesületek sportvezetőit, szakmai és gazdasági szakembereit várják, de a rendezvény nyilvánosan látogatható, ugyanakkor regisztrációhoz kötött, amelyet az MKS erre létrehozott felületén lehet megtenni. Értékes döntetlent játszott a hétvégén a nyíregyházi Tekeklub, sérülés és hibák is nehezítették a csapat dolgát, így elégedettek a megszerzett 1 ponttal. Továbbra is az élen állnak az NB1 keleti csoportjában, és ha megnyerik a következő hazai mérkőzéseiket, mindenképpen bajnokok lesznek. A Bátony terenye otthonában lépett dobóállásba a hétvégén a nyíregyházi Tekeklub NB1-es csapata. A Nógrád megyei együttes idén még nem kapott ki hazai pályán, ezt a sorozatot szerették volna megtörni a mieink. A cél az volt, hogy pontokat raboljanak tőlük. A mérkőzés a várakozásoknak megfelelően egy nagy csatával kezdődött. Fehér Béla játékosunk a 627 fával idei legjobb teljesítményét nyújtotta, nem csak ő maga, hanem a csapat legjobb teljesítményét is, és ez kevés volt a pontszerzéshez, úgyhogy a hazaiak egyik stabil játékosa idén Béli messze legjobbját gurította, és egy kiki mérkőzést vívhattak. Azonban mellett a Magyarorsi Péternek a 587 fája az egy nagyon fontos pontszerzés volt számunkra, és közel 40 fás előnyt szállította részünkre. Így az első pár után 1-1-re álltunk, és már 20 fával vezettünk, és a középső sorban volt fontos pontszerzési lehetőség a Szegő Leventének, illetve a Kastora Zsoltnak. Hozzáteszem, mindkettőnek nagyon nehéz mérkőzése volt. Szegő Leventének kiújult a hátsérülése, így azonnal le kellett cserélni. Kastora Zsolt pedig az utolsó tarolások egyikében hibázott egyenlást, így végig kiélezett párharcban fordítani tudtak a hazaiak.
Mivel a nyíregyháziak három fával vezettek, még ekkor sem volt nagy gond. Azonban Haker Dezsőnek és Finta Zoltánnak mindenképpen meg kellett nyerni a saját párharcát, ahhoz, hogy győztesen hagyhassák el a Bátony terenyei katlant. Végig fejfej mellett haladtunk, jó magamnak sikerült már a harmadik szettbe megszerezni a fontos csapatpontot, így már csak a vígjátékra kellett koncentrálnom, míg a Haker Dezsőnek a végletekig kielezett párharcban, az utolsó három dobásban dőlt el csupán, hogy nem sikerült a csapatpontot megszereznie, azonban sikerült a eredményünket megtartani. Öt fával diadalmaskodni tudtunk, ami borzasztóan kis különbség egy ilyen tekemérkőzésen, és így, mivel két egyéni pontunk volt, a többlet fáj egy járó két ponttal, 4-4-es döntetlen tértünk fel a Bátony terenye otthonában, és mindenképpen elégedettek lehetünk ezzel az egy ponttal, mert nem sok csapatnak termett eddig babér ebben a tekecsarnokban. Ezen az értékes 4-4-es döntetlennel a miénk továbbra is vezetik a tabellát, és bár a BKV előre csapatához képest egy pontot elbuktak, mindenképpen úgy érzik, hogy nagy lépést tettek a végső cél elérése érdekében. Ha sikerül megnyerniük a soron következő két hazai mérkőzésüket, úgy matematikailag is bajnokok lesznek az NB1 keleti csoportjában. Híradónk végén nézzük a legfontosabb híreket még egyszer, röviden. Várják a cégeket Fehérgyarmatra. A szatmári településen zöldmezős beruházásban építik azt a létesítményt, amelyet várhatóan az önkormányzat, majd különböző vállalkozásoknak ad ki. Amint egy 2 hektáros területen felépülő központban többek között üzemcsarnokot, raktárakat, valamint irodákat és szociális helységeket építenek fel, illetve a szükséges út és közmű infrastruktúrát is kialakítják majd. A stabil rögzítésen túl érdemes lehet nevünket és telefonszámunkat felírni a rendszámtábla hátuljára, hogyha elhagyjuk, az minél hamarabb visszakerülhessen. Amint észrevettük az elhagyást, a legközelebbi kormányablakban érdeklődhetünk, hogy valaki leadta-e már. Amennyiben nem találják a rendszerben, új plakett gyártását kell kezdeményezni. Az ügyintézés és legyártás 12.300 forintba kerül, azonban ha nincs vagy sérült a rendszámtábla, akár 30.000 forintos helyszíni bírságra is számíthat az autó tulajdonosa egy közúti ellenőrzés alkalmával. Önök a Kölcsei Televízió híradóját látták március 13-án szerdán. Friss hírekkel holnap este várjuk majd Önöket, tudósításainkat addig is elérik a honlapunkon. Én munkatársaim nevében is köszönöm a figyelmüket, a viszontlátásra! Megdönekszik, megvastagszik a felhőzet, helyenként gyenge eső, zápor egyaránt előfordulhat, de a csapadék mennyisége összességében sem lesz számottevő. A délnyugati, majd a délire forduló szél helyenként megélénkül, a legalacsonyabb éjszakai hőmérséklet 2 fok körül alakul. Felszakadozik, csökken a felhőzet, majd a déli óráktól változóan felhős idő várható több-kevesebb napsütéssel. Helyenként gyenge eső, zápor előfordulhat, a nyugati szél időnként megélénkül, a legmagasabb nappali hőmérséklet 11 fok körül alakul. Lassan eltávolodik tőlünk a felettünk hullámzó frontrendszer, mögötte csütörtökön átmenetileg szárazabb levegő érkezik fölénk. A következő napokban nagyon változékony időben lesz részünk, hisz időjárási frontok sorozata vonul át felettünk. Pénteken és szombaton több alkalommal számíthatunk esőre, záporra, időnként szélerősödésre. Kissé már melegszik majd az idő, vasárnap azonban száraz, sokkal melegebb levegő érkezik hazánk fölé, így aznap az ország jó részén 20 fok köré emelkedik majd a csúcshőmérséklet.